Üdvözlet mindenkinek! Ezen a héten véget ért a nyári szünet itt az Andrew City Live csatornáján, így mostantól egyre több hosszabb gameplayt láthattok majd, nem csak a hétköznapokon, hanem néha még a hétvégéken is. Régóta ígérem, hogy folytatjuk a történelmi városépítő sorozatot, a Memoriapolis-t, és most elérkezett az idő, hogy megnézzük, hogyan fejlődik a városunk a reneszánsz korszakban. Ez az időszak a kereskedelem, a művészetek és a kultúra újjászületését hozta magával, amely alapjaiban formálta át a városok életét és kinézetét. Gyertek velem, és fedezzük fel együtt, hogyan építhetünk fel egy olyan várost, amely méltó ehhez az izgalmas és nem mindennapi korszakhoz. Folytassuk tehát a Memoriapolis-t, és most a reneszánsz korszaknak az elején vagyunk. Az előző két részben már ilyen szép nagyra sikerült növelnünk a várost, de most még jobban ki fogjuk terjeszteni a határainkat, és még több épület lesz. Mielőtt elhelyezném a kezdő épületet, amely minden korszakba való belépésnek az alapfeltétele, azelőtt megmutatnám, hogy most így nézünk ki. Ezek még az ókori épületek, és ezek pedig már a középkori épületek. Nézzük akkor először a palotát, ezt kéne nekünk lerakni. Itt rögtön az a probléma, hogy nagyon nincsen helyünk, de itt a kis csücsökben, itt találtam egy pici helyet. Ez meg is van, ezzel akkor hivatalosan be is léptünk a reneszánsz korszakba. 2 darab problémával szembesülünk, pontosabban 3-mal, ezek közül 2-vel tudunk mit csinálni, a harmadik az egy picikét nehézkesebb lesz orvosolni, ott majd csak a fokozatos építés fog segíteni. Az első problémánk, hogy rengeteg olyan épület van, ahol ezeket a villáskulcsokat, fugaskereket láthatjátok. Akik láttak már a középkori részt, azok tudják, hogy ezek azok az épületek, amiket az idő vasfoga megevett, tehát ezeket lehet felújítani. Az előző korszak végén lehetett választani, hogy mely épületeket mentsük meg, de ezeknek a száma korlátozott, így azután most akkor amit lehet, azt felújítok. Amely felújítás majd el is kezdődik, hogyha elindítottam a stopper órát. Most szépen nyugodtan, amit lehet, azt megcsinálok, illetve itt van olyan épület, amelyből vagy nyersanyagot tudok kinyerni, vagy tudom tanulmányozni, vagy fel tudom használni a kutatások támogatására. Most azt választom, hogy inkább tanulmányozom, mert akkor ezáltal az egyes frakciók, akik városszerte megtalálhatóak, nem fognak rám haragudni. A következő problémánk az kettős természetű. Egyrészről vannak itt farmok, amik nem igazán működnek jól, vagy nem teljes körűen működnek. Ennek az az egyszerű oka, hogy nem férnek el a földek. Viszont az a szerencsénk, ezt nem tudom, hogy most tették be a játékba, vagy a reneszánsz korszak sajátossága amúgy is, hogy jelentősen kiterjedtek a határok, és az is igaz, hogy ugyan itt kevesebbet fogunk termelni, viszont még így is jobban megéri, hogy ide telepítsük a farmokat, és úgy nagyjából az ipari létesítményeket, hogy felszabadítsuk a helyet a városban. Ide át fogom telepíteni az összes farmot, föl fogom őket fejleszteni, akkor ez már a végleges helye lesz majd a farmoknak, közben elindítom a stopper órát, és egészen biztos, hogy szükség lesz majd favágóra is, itt rengeteg sok fa van, nagyon sűrű az erdő. A játékban az utak maguktól épülnek meg, amennyiben ki lehet alakítani a kapcsolatot, van olyan hely, ahol nem lehet ezt kialakítani. Úgyhogy ezeket le is rombolom, de ezt is szépen óvatosan kell. Tehát nem gyorsan, hanem szépen fokozatosan lassan kell. Ebben a játékban ez egyébként egy
ökölszabály, egy aranyszabály, hogy mindent szépen fokozatosan, lassan kell csinálni, mert ha nem így csinálod, akkor komolyan élelmiszerhiány lehet a lakosság körébe, és az elég nagy probléma. Természetesen, hogyha bármilyen nyersanyag hiányzik, az is probléma, de az élelmiszerhiány ezek közül az, amit a lakosság azonnal és közvetlenül meg fog érezni. Ez egyébként, ami játszok, ez a legnehezebb fokozat, ennek egészen egyszerűen az az oka, hogy miután megjelent a játék, azután én már belecsaptam, teljes verzióba 2025. április 30-án jelent meg a játék, körülbelül 2 hét múlva kihozták azt a lehetőséget, hogy lehet választani a nehézségi fokozatok közül, de miután én már elkezdtem egy játékot, ahol még nem lehetett választani a nehézségi fokozatok közül, ezért a játék automatikusan a legnehezebb fokozatra tett be. Az lenne a lényeg, hogy minél több fát tudjunk termelni, illetve minél több követ tudjunk termelni, mert gyakorlatilag ez az összes többinek az alapja, és így akkor a második problémát is meg tudjuk oldani. Ezeket fogják a különböző épületek feldolgozni, például a fát, azt föl fogja dolgozni az ács, a carpentry, ilyen wooden beams, vagyis fa rönkökké, illetve a tilery, azt például föl fogja dolgozni a homokot, amelyet szintén a query segítségével lehet kitermelni tetőcseréppé. Úgyhogy ha ezekből többet építünk, akkor számolni kell, hogy az alapnövekmény viszont kevesebb lesz. A harmadik problémánk pedig, amit már nem fogok tudni orvosolni, sajnos az a raktárnak a hiánya. Ehhez horreumot kellett volna építeni még az előző korszakban, az előző korszakban, az antikvitás korában, és ezt valószínűleg már nem is lehet megépíteni, ami azt fogja jelenteni, hogy a feldolgozó üzemek, illetve a kitermelő üzemek fogják ezeket tárolni. Minél több ilyen kitermelő üzemünk van, annál hatékonyabban lehet ezeket tárolni. Most például, hogyha megszüntetem ezt a farmot, akkor lehet látni, hogy erről a 7900-as értékről már le is mentünk 7400-ra. Tanulság ebből, ne felejtsetek el raktárat építeni, az első korszakban horreumnak nevezik. Az első dolog, ami nagyon fontos lenne, hogy ezt az Architectural Office-t, vagyis a mérnöki irodát, azt fölfejlesszük. Ez azért fontos, mert most 19 blueprintet termel, ami mindenfajta fejlesztéshez szükséges, de ha felfejlesztem, akkor már 22-t, van is bőven blueprintem, akár még a 4. szintig is fölmehetünk, és akkor már 27 blueprintet fog termelni. Ez azonban csak a lehetőségét jelenti annak, hogy ezt fejlesszük, ezt még nekem föl kell upgrade-elni, úgy szép magyarosan kifejezve. Nos, nézzük akkor, hogy mik közül lehet választani. A játékban különböző típusú frakciók vannak, termelő, katonai, vallási, oktatási, kereskedő, politikai frakciók. Ezek azok az épületek a Cultural Sectionben, amik közül lehet választani. Most az elején még mindegyiket lehet választani, de a későbbiekben ezek úgy fognak kioldódni, ezek a fejlesztési lehetőségek, hogyha az adott frakció egyre erősebb. Jellemzően 5-ös erősséget kell elérnie az adott frakciónak, például itt a termelő frakciónak, reneszánsz termelő frakciónak, tehát aki még nincs is a városunkban, 5-ös erősséget kell elérnie, utána már 25-öset és így tovább. Ha a 40-es erősséget eléri, akkor tudunk világcsodát építeni, ami a korszaknak egy célja, minden korszaknak a célja. Itt lehet látni, hogy mi az, amit boostol, ugye itt vannak a különböző mutatószámok, itt kéne azt elérni, hogy minél több elégedett ember legyen, amit zölddel jelölnek, és minél kevesebb elégedetlen ember legyen. Amennyiben sikerül valamelyiknek zöldbe kerülni, akkor bónuszokat kapunk, most mindegyik semleges,
kategóriában van, bár a belonging és az esteem az már elég gyenge lábakon áll, hogyha ezek lezuhannak sárgába, illetve ha bármilyen mutatószám lezuhan sárgába, akkor bizony különböző máluszokat, hátrányokat fogunk elszenvedni. Én alapvetően kereskedő frakció vagyok, viszont nekem olyan kéne, ami nagyon is tudja boostolni ezeket a mutatószámokat. Itt például, hogyha az akadémiát nézem, ez 564 kreativitást adna, illetve 242 olyan jellemzőt, amilyet én választok. Ez bármi lehet, egészség, biztonság, együvétartozás, illetve vagyonosság is. Ilyenkor érdemes megnézni, hogy megvan-e minden hozzá. Ha bármelyik is pirossal jelenik meg, akkor az azt jelenti, hogy nincsen meg hozzá a szükséges nyersanyag. Kezdjük akkor egy katedrálissal, ezt kioldjuk, ami azt is jelenti, hogy ha a katedrálist megépítem, akkor az a vallási frakciókat fogja majd ide vonzani. Ugye itt rögtön ez egy picikét nehézség, hogy itt mi is történik. Ezt a farmot, vagy ezt a farmot, bármelyiket is célszerű lenne lerombolni. Ezt meg is fogjuk tenni. Helyébe pedig akkor építünk mindjárt másikat. Még egyet, hogy mindenképpen pozitívban legyen az élelmezés. Az élelmezés a következőképpen működik. Egyrésztről, ahogyan megépültek ezek a farmok, mint a való életben is, ciklusról ciklusra, játékban nem évek vannak, hanem ciklusok, spónolódnak, vagyis elterjednek, hogyha fölfejlesztem az adott farmot, akkor pedig még jobban elterjednek. Most például 55,8-at veszítünk, ez nem annyira jó, és azért növekszik ez ciklusról ciklusra, mert hogy közben a lakosság is növekszik, tehát ez egy ilyen kettős játék, hogy egyrészről neked építeni kell folyamatosan a farmokat, amik ugye leszpónolódnak, megépülnek, másrészről viszont a lakosság is növekszik, tehát mindenképpen figyelni kell erre, itt például rögtön már lehet is ezt fölfejleszteni. És ahogyan az egyre újabb földek létrejönnek, úgy egyre kevesebb lesz a mínuszunk. És most már ez rendben lesz, mert egyre kevesebb az, amit veszítünk. Nézzünk újabb épületet. Itt van még a közelség, ez a proximity, ezek az úgynevezett surveyor cabinek, ezekkel lehet kiterjeszteni a felhatóságunkat, ezek vannak lerakva város szerte. Kérdés, hogy miután ekkora plusz területet kaptunk, ennek egyáltalán van-e értelme már, de az előző két korszakban mindenképpen volt értelme. Itt vannak a különböző szervizépületek, ebből 2 van, a kereskedő frakciónak a kereskedő palotája, a politikai frakciónak pedig a Magnum Concilium, amely gyakorlatilag a reneszánsz kor szenátusának felel meg. Ha pedig már itt tartunk, akkor jöhet egy ilyen is, illetve itt van az Architectural Office, ezt föl tudjuk fejleszteni, kétszeresen is, hogy a blueprintek jöjjenek. A blueprintekre azért érdemes figyelni, mert hogyha azok jönnek, akkor tudunk fejlődni. Nagyon sok megszorító tényező van a játékban, nagyon sok korlátozó tényező, például valamikor nincs elég nyersanyag, valamikor nincs elég blueprint, valamikor nincs elég ember, vagy egészen egyszerűen nem teljesül valamilyen feltétel. Illetve van olyan is, hogy kimerül az erőforrás, mint például itt is, ezeket már rögtön múlt időbe is lehet tenni. Itt van egy frakció, akik az anglikánok, ők már reneszánsz frakciónak számítanak, és vallási frakció. Nem túl meglepő módon, mivel katedrálist építettünk, megjelent a vallási frakció a városunkba. Őket beengedjük, valahova le fognak telepedni, a városon belül elkezdik a reneszánsz negyedeket építeni, és egyre erősebbek lesznek. Ez is az érdekünk, és akkor el tudunk menni ebbe az irányba. A kereskedő frakciónak is van egy ilyen épület, ez a Hotel Particulier, ezt kéne még itt majd kiintézni,
úgy fogom tudni kiváltani, hogy építek még egy farmot, és azt is fölfejlesztem harmadik szintűre. A többit is föl fogom majd fejleszteni, itt már azért hatalmas farmterületek kellenek, bár be lehet hozni importból is, de nem szabad arról elfeledkezni, hogy ezek folyamatosan zabálják a kaját, tehát hogyha te mínuszban vagy kajával, akkor egészen biztos, hogy előbb-utóbb el fog fogyni. Itt el fog férni a Hotel Particulier, itt látszik, hogy mennyibe fog kerülni, illetve itt látszik az a know-how, vagyis találmány, innováció, amit megszerzünk vele. Növeljük az esteemet, és szerintem még a belongingot is, mert ezek vannak szürkébe. Jó lenne elérni a zöldet, ugye ehhez minél több épületet kell építeni a reneszánsz korszakból. Ezt mindenképpen ki kell innét pucolni. Tetszik vagy sem, mert kell a hely a városnak. Jaj, bajba vagyunk. Kicsit éhezni fognak, mindjárt meglátjuk. Oké, most már csak 120, az már nem akkora para, de szinte biztos, hogy büntetésképpen le fognak rakni nekünk egy barikádot. Addig nézek újabb épületeket, például mondjuk akár ez a bank, ez jól jöhet, mert ez a kereskedelmet fogja segíteni. A Habsburg vérvonal már jelentkezett is, ők egy politikai frakció, hogy beszeretnének jönni a városba. A különböző frakcióknak az erejét itt látjátok, legelőre teszik mindig az aktuális korszaknak a frakcióját, jelenleg nekünk két frakciónk van, az anglikánok és a Habsburgok, ezeknek az ereje pedig még nagyon-nagyon picike, a Habsburgoké konkrétan 0, hiszen most érkeztek, az anglikánoké pedig 2-40-et, hogyha elérjük, akkor a Torre de Pisa világcsodát építhetjük meg. Itt rögtön érdemes megnézni, hogy ez micsoda brutális erőforrásokat fog igényelni, tehát ennek megfelelően kell majd építeni a különböző feldolgozó üzemeket is. Itt pedig a régebbi frakciók találhatóak, akik azért bele tudnak szólni a dolgokba. Vannak olyan frakciók, akik eléggé kevéssé bíznak bennünk, ugyanis 2 dolog van, pontosabban 3, amit itt nézni kell. Ez jelenti azt, hogy mennyire erős az adott frakció, a hopliták baromi erősek. Viszont nagyon nem bíznak bennünk, a trust, ez azt jelenti, hogy 25, úgyhogy ők hajlamosak lehetnek barikádokat fölépíteni, illetve itt van, hogy mennyit fizetnek. Különböző módon lehet elnyerni a kegyeiket, de ha ez nem működik, akkor akár ki is lehet őket rúgni a városból, és ugyanez van a római plebeiusokkal, akiknél szintén van egy ilyen probléma, ráadásul, hogyha mondjuk 90-re erősödnek, akkor akár azt is megakadályozhatják, hogy mi a következő korszakba lépjünk. Következőt fogjuk tudni tenni velük, vagy destabilizáljuk őket. Ezt meg lehet tenni szabotázsal, vagy akár bérgyilkossággal is. 20-at fog veszíteni az erejéből a római plebeiusok frakciója, hogyha megpróbáljuk destabilizálni, viszont 30% az esélye, hogy ezt felfedezik, és ezáltal 30-al még a bizalmuk csökkenni fog. Ha most ebből a 21-ből levonunk 30-at, akkor tuti barikádok lesznek, ez 300 pénzbe kerül. Ha gyilkosságot kísérelünk meg, akkor 7-et fognak veszíteni az erejükből, viszont 15% az esélye, hogy ezt fölfedezik, és ezáltal 15-tel fog csökkenni a bizalmuk, ha fölfedezik. A 15% egyébként már nem akkora nagy, ez a kevésbé békés útja a frakciók rendbetételének, mondjuk így. A békésebb útja a következő, hogyha majd lesz nekünk
reneszánszkori szenátusunk, ami a Magnum Conciliumot jelenti, akkor azt meg tudjuk csinálni, hogy különböző olyan törvényeket, rendeleteket hozunk, amivel el tudjuk nyerni a tetszésüket. Illetve van még egy lehetőség, ami a még kevésbé békés útja, hogy kirúgjuk a frakciót. Ha kirúgjuk a frakciót, akkor az egész frakció el fogja hagyni a várost, ez 1500 pénzbe fog kerülni, és egyel kevesebb katonai karaktert fogunk kapni. Jó, rúgjuk ki őket. Megérett erre az idő, és utána a római plebejusokat is ki fogom rúgni, mert nem bíznak bennem eléggé, és ha nem bíznak bennem eléggé, az barikádokat fog majd szülni. Ha a palotát fölfejlesztjük, akkor 2 új nyersanyaghoz férünk hozzá, ami igazából már feldolgozott, mert a faszenet fából fogják készíteni, és azt hiszem homokból fognak meszet készíteni, nem, kőből fognak meszet készíteni, illetve a hozzá tartozó feldolgozó üzemeket is megkapjuk, ezt most fejlesztjük, és nézem a frakciókat, hogy esetlegesen kiket lehet majd még kirúgni. Szerintem mindenképpen a római plebeiusokat is kipucolnám innét, viszont van még olyan, akik nem nagyon szeretnek. Például itt, igen, például itt található ez a frakció, a bölcsesség frakciója, akik barikádot emelhetnek. Itt egyébként mindig jelzi azt, hogy barikádot lehet emelni, akkor én ki is rúgom őket is. Akkor aki barikád esélyes, azt kirúgjuk. Ezzel csökkenni fog a népességünk, viszont akkor kevesebb kaját is fognak enni. Belekattintunk a frakcióba, és akkor itt látjuk, hogy kik azok, akik hajlamosak lehetnek arra, hogy barikádokat emeljenek. Most éppen senki, hogyha 20 alá csökken, az a problémás történet. A bankot azt mindenképpen föl kéne nekünk építeni, és amint meg lesz ez a 657 arany, ez menni is fog, ehhez még több arany kell. Ez az arany, ez a bányászott arany és a Gold Beater fog ebből aranylevélkéket csinálni. Ha a Menn-szigeteki druidák szeretnék kiterjeszteni a felhatóságukat, hogyha ezt megengedjük nekik, akkor megerősödnek, ugyanakkor jobban fognak bízni bennünk, és több adót is fognak fizetni. Nekik már most 66 az erejük, ez igen nagy, viszont 51-es a bizalmuk, most így föl tudjuk ezt fejleszteni 61-re, az már egy elég jó érték. Van itt a különböző Cultural Evaluation fül, ez az, amit még nem mutattam. A Wanderfület most még nincsen értelme, de majd ilyen szépségeket lehet építeni, pontosabban örülök neki, ha majd ebből egyet megépítek, viszont itt található például az, hogy hogyan lehet a különböző épületeket fölfejleszteni. Tehát van az előző korszakból származó kötélkészítő, illetve ez pedig már a hajókötélfonó lesz, hogyha ezt a kettőt együttesen megépítjük, akkor mint a Civilization 7-ben egyfajta kombó jön létre, és akkor meg tudom építeni a Carnation Workshopot. Ezek a különböző mutatószámokat fogják boostolni, hogyha nincsen itt a kis piros lakat, akkor azt jelenti, hogy a frakció rendelkezik elegendő erővel, hogy ezt oldjuk. Itt jelen esetben most csak a börtön ez, de nem baj, akkor megépítjük a börtönt, amellyel gyakorlatilag minden katonai frakciót erősíteni fogunk. Ez ilyen kis találkozóhely, amit most mindjárt le fogok rakni, és hú, de jó nagy helyem van. Ezt szeretem. Alapból boostoljuk vele az egészséget, és úgy látom, hogy az esteem most, ami a leggyengébb lábakon áll. És érdemes minél gyorsabban építkezni, közben már megjelent a mész, illetve a faszén is, mint új elem. Ezeket is elkezdhetjük most akkor gyártani. Ez teljesen jó jöhet ide is. Ehhez is kell arany is, aranylevélkék is, úgyhogy most már minden is kell. Közben az albiciek szeretnék kiterjeszteni a felhatóságukat,
67-es a bizalmuk, és 3-mal meg fog növekedni így az erejük. 10-zel pedig a bizalmuk. Itt van a várostervező rész, itt, hogyha akarja az ember, akkor át tud terveztetni, szerényebb összeg ellenében régebbi negyedeket újabb negyedekké, vagy akár az újabb negyedeket is vissza tudja fejleszteni régebbi negyedekké, most ezt csak megmutatom. Gyakorlati haszna annyiból van, hogy akkor többen tudnak ide költözni. És akkor így néz ki egy reneszánsz negyed. Ezek majd fokozatosan, ahogyan jönnek be az egyes frakciók, úgy fognak megjelenni, például itt már reneszánsz része kezd kialakulni a városnak. Ezért is nagyon látványos ez a játék, mert hogy különböző korok és kultúrák jelennek meg egyszerre. Vannak különböző karakterek, itt például, hogy egy kulturális karaktert ebből föláldozunk, akkor itt láthatók a karakterek, akkor ez megoldható lesz. A Limburg vérvonal jelentkezik a városba, ők már egy termelő frakció. Egyszer elindítjuk ezeket a frakciókat, és akkor nekem el kéne kezdeni gyorsan a feldolgozó ipart, azt növelni. Például rögtön az ácsokat, és majd a többit is. Ezeket mind persze ki kell fejleszteni itt is. Itt látható egy tűzvész, ezt tudjuk orvosolni, hogyha egy katonai karaktert feláldozunk. Mindegyiknél ott van, hogy katonai, kulturális, termelő, kulturális karakter. Gyakorlatilag egyébként ez a cultural, ez tök felesleges, hogy odaírták. Ez működhetne anélkül is jól, de mindegy, a játék az folyamatosan fejlődik, legutóbbi frissítés augusztusban volt. A Man-szigeti druidák tovább akarnak terjeszkedni, ami azt jelenti, hogy még több középkori épület fog megjelenni. Közben érdemes lenne most már azon gondolkodni, hogy újabb kereskedő útvonalakat nyitunk meg, nem csak azért, mert hogy ezáltal több termékhez tudunk hozzáférni, adott esetben olcsóbban, mint más kereskedő útvonalaktól, hanem azért is, mert hogy passzív jövedelmet is fog ez nekünk jelenteni. Rá is nézek, hogy mire van nekünk lehetőségünk. A legolcsóbb, bár nincsen olyan őrületes nagy különbség, az a Lyoni kereskedő útvonal. Ezt, hogyha kioldjuk, akkor tudunk kapni további passzív jövedelmet. A börtön, ezt is meg tudjuk építeni mondjuk ide. Jöhetnek újabb épületek, és még hozzá nekünk most a belongingra és az esteemre kéne ugye rámenni. Itt például ez pont jó lesz, a kápolna az már a belongingot fogja nagy mértékben boostolni. Általánosságban elmondható, hogy érdemes felfejleszteni az egyes épületeket, az egyes termelő épületeket, viszont minél fejlettebb az adott épület, annál nagyobb költségbe kerül lerombolni. Jöhet a messzes. Itt piros pöttyel a sarokban jelzi azt, hogyha egy épület újonnan megépíthető, ezt is lerakjuk, innentől kezdve pedig az összes nyersanyagot termeljük már, ami a korszakra jellemző. Most egy picit föl lehet pörgetni, kicsit gyorsabban jöjjenek a dolgok, általánosságban egyébként nem annyira ajánlott ez a dolog, itt ezt le tudjuk nyesni, és itt egy teljes középkori negyed alakult ki. Itt lehet látni azt, hogy mekkora eséllyel fognak ezek egymásnak ugrani. A 67% az igen nagy esély. Ha akarom, akkor akár bevonzhatok új frakciókat is. Például mondjuk akár ide is. Ezek egyébként a fűszerkereskedők lesznek, akik megint egy kereskedő frakció. Különböző frakciók közötti egyensúlyozással lehet kufárkodni, illetve azt lehet megcsinálni, hogyha mondjuk az egyiket beerősítem, akkor nekik nyilván az adott korszak tanácsában is nagyobb szavuk lesz. Most a fűszerkereskedőket bevonzottuk, ez egy
politikai karakterbe került. Itt jön egy döntés a kasztíliaiak és a portugálok között, amit mindenképpen meg kell hoznunk, és mindenképpen elszenvedünk valamilyen veszteséget, viszont, hogyha eláruljuk őket, akkor az növelni fogja az érintett frakciók elégedettségét, és ugyan pénzt azt veszítünk, de blueprintet azt nem. És kereskedő karakterből pedig több. Jóval áruljuk el, nem szép dolog. A római plebejusok, ez viszont azért jön jól, mert most akkor 30-asan fognak bízni bennünk, ami azt jelenti, hogy nem lesznek hajlamosak már barikádokat húzni. Itt ISIS követőivel lehet a probléma, de szerencsére egyébként egyik sem olyan veszélyes, illetve itt vannak nekünk a konkvisztádorok, ezt észre se vettem, ők egy katonai frakció. Jelen pillanatban pedig a Habsburg testvériség a legerősebb az összes reneszánsz frakció közül. A mészkövet már elkezdték termelni, az ne tévesszen meg bennünket, hogy azt jelzi, hogy 0. Hú, minden itt neki. Csak valaki húzott ide egy barikádot, pedig nem volt esélyes. Melyik volt ez az állat? Ó, pont ezt akartam elkerülni. De nem tudom, hogy melyik volt az. Most mindjárt megnézem. Sajnos ezeket innentől kezdve már nem lehet kirúgni, pedig nem jelezte ez a mocsokjáték, hogy barikád esélyes a dolog, és valaki mégis odahúzta a barikádot. Van ilyen, hogy fórum, ezt valahol meg is tudom keresni. Újonnan került be ez a Prutaneion nevezetű fül a játékba, ami azt fogja jelenteni, hogy így nagyon könnyen meg fogom tudni keresni az adott épületet. Megkeresem a fórumot, és itt el tudom adni a római plebejusoknak a fórumot, és ők ezt akarják, nyilván azért, hogy onnantól kezdve ne nekem kelljen fenntartani, hanem ők tartsák fenn, növelni fogja az erejüket, érdekes módon a bizalmat azt nem, de pénzt kapok érte. Oké, akkor adjuk el. És innentől kezdve akkor ez így fog kinézni, illetve vissza is tudom akár venni. Szóval ez a Prutaneion menü pont, vagy fül, ez nagyon-nagyon hasznos, mert ezáltal, hogyha bármit föl akarsz fejleszteni, akkor is meg tudod tenni, tehát nem kell egyenként rákattintani többet az épületekre, hanem azt mondom, hogy nekem több fára van szükségem, putty, mehet a felfejlesztés. Ugyanúgy például a kőfejtőnél is. Mehet a kápolna a vallási frakciónak, valószínűleg az alacsony elégedettség az, ami nem tetszett nekik, valamely mutatószámmal. Amikor próbakört játszottam, akkor volt, hogy egyszerre 5 ilyen barikádot kaptam, ami brutális. Egyáltalán nem biztos, hogy most nem lesz ez. Úgy volt, hogy 2, 4, és aztán hirtelen 9, és akkor mondtam, hogy jó, akkor köszönjük szépen, ezt megpróbáljuk még egyszer lejátszani. De lehet, hogy most is ez lesz. Ez a legnehezebb fokozat, ugye ezt már azért mondtam. Most jöhet a reneszánszkori szenátus, amit, hogyha lesz elég messzünk, akkor meg is fogunk tudni építeni. Itt látható egyébként, hogy mi az, amit már megépítettünk, ugye, hogy ott van, hogy build one, akkor azt már megépítettük, bankunk még nincsen, de most majd lesz. Ezt is megépítjük, ide nagyon jól ki lehet alakítani egy új reneszánsz belvárost, illetve erősíteni a frakciókat, ahogyan tudjuk. Például már lehet lőporgyárat is építeni. Ludus Magnust adjuk el a testvériségnek, a Flagellants testvériségnek. Még egyébként így is kapunk ebből származóan elégedettséget, de 15%-kal csökken. Amit megint nem vettem észre, hogy rohamosan elkezdett csökkenni az élelmünk. Azt hittem már milyen jók vagyunk, de úgy tűnik, hogy mégsem. Nem baj. Lerakunk gyorsan, mondjuk legalább 4 farmot, és ezek egyfajta powerhouse-ként fognak majd működni, legyen 5. Csak hát persze 17 ciklus, amíg ez megvalósul.
Magnum Concilium, ahova elfér, nagy épületről van szó, tehát nem valószínű, hogy ide el fog férni, kitelepítem én ezt most ide. Az esteemet azt nagyon fogja boostolni, a belongingot is, és a kreativitás az jó lenne. Hát tudunk pozitívba kerülni ezáltal. Akartam még mutatni a know-how-kat. A know-how-ok azok különböző innovációk, illetve találmányok. Az előző korszakban már találkozhattunk velük. Ezeket lehet beizzítani. Például mondjuk a könyvnyomtatás az 10%-kal több blueprintet termel, a Line and Virja technológia az 10%-kal csökkent az építés idejét. Ezen technológia következtében a passzív frakcióknak 10%-kal több erejük lesz, illetve meg lehet növelni a beáramló migránsoknak a számát is. Most ezt kilövöm, és nézzünk valami más hasznosabbat. Például mondjuk ez a 3 éves vetésforgó, hogy tudnélik 10%-kal kevesebb legyen 100 ember számára az egészséggel kapcsolatos követelményhez jöhet, és így ez 3 ilyen slotot vont el, még egyet lehet választani, hogyha van olyan, ami csak egy slotot von el. Ez például nem jó, mert ez is 3 slotot von el. Itt lehet látni, hogy 2-t, 3-at, az a célszerű, hogyha teljesen föl tudjuk tölteni, de ez például, hogy a különböző épületek kevésbé zavarják, a különböző termelő épületek kevésbé zavarják a jó népet, ezt be lehet még aktiválni. Ezek a know-how-ok, ezek az egyetemmel érhetőek el, tehát a lehetőségét, hogy egyáltalán know-how-okat tudjunk beizzítani, ezeket az egyetem megépítésével lehet megteremteni, még a középkorban, és az egyes épületek megépítésével lehet hozzáférni a különböző know-how-okhoz. Fölépül a Magnum Concilium, és akkor meg tudom mutatni azt is, hogy néz ki a politikai szintér. Ezt választom, ez teljesen egyértelmű, még akkor is, hogyha 300 vasba kerül, mert nagyon sok mindent fog nekem itt boostolni, és ez rám is fér most. Itt van a Magnum Concilium, a reneszánszkori szenátus. Itt van a különböző rendeletek, ezeket a különböző rendeleteket, ezeket lehet megszavaztatni. És bizonyos időközönként kérik is a különböző frakciók, hogy megszavaztassuk ezeket. Ez például, ez az Enhancing Experience, ez növelni fogja a blueprint termelést, ennek nekem most szükségem lesz. 120 körön keresztül 10%-kal nagyobb lesz a blueprint termelés, 1320 aranyba kell ezt benyújtani, és mindjárt megnézzük, hogy kik fognak mellette, illetve ellene szavazni. És elfogadták, a Menn-szigeteki druidák, mint tudományos frakció, a római plebejusok szavaztak mellette, és ellene pedig a kereskedők. Innentől kezdve több a blueprintünk. Lehet is látni, hogy már kicsit megnövekedett. Jöhet ez a kereskedő, palota is, nem baj, hogyha a kereskedő frakciót is beerősítjük, mert lehet, hogy világcsodát úgyse fogunk tudni építeni, és akkor én itt kialakítok egy új külvárosi városközpontot. Belonging esteem a szokásosak. Egy járvány, ezt katonai karakterrel tudjuk orvosulni, egyre jobban terjed a városnak a reneszánsz része. Az egyébként, hogy hova települnek be, az egy jó kérdés. Elvileg majd ide is be kéne, most, hogy már ennyi jó kis épület van itt. 14.600-an vannak a városban, és minden ciklusban 4 és 7 közötti a migránsok száma. Nem is baj egyébként, hogy egy picit leállítottuk, mert lehet látni, hogy közben azért szépen ütemesen csökken a élelemtermelés, úgyhogy 2 vagy inkább 3 föl is lehet majd fejleszteni. Most ideiglenesen persze csökken, de utána úgyis növekedni fog. Oké. És
sikerült elérnünk azt, hogy zöldbe legyen az egészség, ami azért nagyon jó, mert innentől kezdve 10%-kal kevesebbet fognak zabálni az emberek. 255-ös most már így a növekménye az élelemnek, az nagyon-nagyon jónak számít. Fejlesszük fel a query-ket szerintem. Így sorba. Ami így zölden jelenik meg, az lazán felfejleszthető, és egyébként ez a dungeon is fölfejleszthető lenne. Itt választani kell a különböző lehetőségek között. Ezt a 4 memóriapontot fogom választani, mert ez jó lesz majd a következő korszakba. Nekem térképet állj, és az is tele van farmokkal. De még így is nagyon sok hely van, ide egy híd az nagyon jól jönne, hogyha lenne. Itt pedig lázadás tört ki, de kiküldtük a katonai karaktert, és ez sikerült csírájában elfojtani. Ahogyan ez jó vezetőhöz illik. Tök jó egyébként, hogy ezt ilyen szépen sikerült kialakítani, illetve mivel tele vagyunk pénzzel, most már ki lehet oldani a többi kereskedő utat is, hadd jöjjön, csak a minél több pénz, az a durva, hogy egyre több lázadás van. Itt ez a rámpárt, ez ilyen belső városfal, van, amikor szoktam építeni, van, amikor nem, attól függ, de ez arra jó, hogy az egészséggel és a biztonsággal kapcsolatos igényeiket kicsit lenyesegeti. Na hát ez már tényleg semmi, ezt már tessék gyorsan kitermelni, és most már a Hanza kereskedő posztot ők is szeretnék, hogyha megépítenénk. A Jezebellek. Gyertek ide, akkor ide tudok mindent kirakni a külvárosi negyedbe. Az egészséget újra föl tudjuk boostolni zöldbe. A kreativitás sem ártana fejleszteni most már, és le tudom rakni a lőporgyárat is. Viszont ezt jó lenne egy kicsit közelebb rakni a városnak a szívéhez. Egy nagyon vékony zöld pontba lehet ezt lerakni, és a kreativitást boostoljuk, hogy jöjjenek minél gyorsabban a blueprintek. Ezt fogom választani. Jó lenne, hogyha már itt minden zöldbe kerülne. Ez egyik legnehezebb feladat egyébként. Nem tudom, most ezen pörgök, hogy lehetne valami raktárat építeni, de nem látom ennek a lehetőségét egyelőre, pedig most már a legtöbb épületet ki tudjuk oldani, már konkrétan a politikai frakciónál az összeset, tehát már a palazzit is. Az más kérdés, hogy kő meg fa nincsen rá, de az majd lesz, illetve a királyi rezidenciát is. Most még akkor először a sörfőzde jöhet, ezzel a kereskedő frakciót jó be fogjuk erősíteni. Adjuk el a templomot a Companions du Devoirnak. Mennyire bíztok ti bennem? Mert csak akkor adom el nektek a templomot. 27-es, az nem olyan rossz. Akkor templomot meg fogjátok kapni 400 pénzbe a kincstárba. A tájri kereskedők, ők nagyon bíznak benne, nem a fűszerkereskedők azok nem. Ezeket itt ki fogom pucolni, menjetek Isten hírével, nem túl erőteljesek, és nem is játszanak nagy szerepet a város életében, és akkor, hogyha ezek kimentek, akkor viszont ezeket már le tudom rombolni a nyersanyagokért. Mert nekem most a nyersanyagok azok nagyon is kellenének. Mindennek van egy átfutási ideje a játékban, ezt érdemes figyelembe venni. Úgyhogy most kezdtem rájönni ebbe a korszakba, hogy bizony nagyon is hasznos, hogyha időközönként kivágunk egy-egy frakciót. Akik nem bíznak benned, ők az elsődleges jelöltek erre. Ugye azért ez is mint minden lojalitás alapon megy. Ezt lássuk be. Megkapjuk a nyersanyagokat, az esteem jöhet, belonging jöhet, és a kreativitás is jöhet.
és 140-es továbbra is a növekmény, ez teljesen jó. Ez már itt mehet a levesbe, nem fog kelleni. Egészen pöpec módon kezd kialakulni ez a kis város. Csak kaptunk még egy barrikádot, a fene egye meg! Azt nem tudom, hogy miért. Egyébként ez a baj, hogy a játék az nem jelzi ám ki, hogy miért kaptuk azt az adott barrikádot. Itt zárták le ezek a városnak ezen részét, és ezek pedig egy katonai frakció, de ez nagyon érdekes, mert a katonai frakciók amúgy meg bíznak is bennünk, bár a templomos lovagok azok annyira valóban nem, tehát ők valóban a 20-asnál vannak, a többieknél nincsen akkora baj, még ez az ISIS követői, ami eléggé gyenge lábakon áll, nos. És még kaptunk két a büdös mindeneteket nektek. Hát ez betojás. Most miért? Nem már. Most már 5 ilyen barrikád van. Ó, hogy a bőr hűlne rátok. Na megálljatok. Jól van. Így játszunk. Akkor akik nem bíznak bennem, azoknak hello. Csak azt nem tudom, hogyha kidobom őket, akkor az jó lesz-e. De most ki fogom vágni. Bosszúból. Ezt is kivágom, meg akik tényleg nem bíznak bennem, azok mehetnek. Ezek is mehetnek. A viszontlátásra. Mi az, amit kérnek tőlünk? Egyáltalán van-e olyan? Igen. Ez a for unification, ezt, hogy az estimet növeljük meg, ezt kérik. Itt látható egyébként az, hogy kik azok, akik a vezetői a tanácsnak. Például ők nagyon nem szeretnék, hogyha bármilyen oktatással kapcsolatos dolgot bevezetnénk, jó? Szerintem most megpróbálom fölvenni 300 körre, mert ez egyébként, hogyha átmegy, akkor jó. Az a baj egyébként, hogy még csak a korszak felénél tartunk, és fogalmam sincsen, hogy most miért kaptam még 2 barrikádot. Elfogadták, mert a római plebejusok és a Plantagenet dinasztia az 2 együttesen erősebb volt, mint ez a 3. Hogyha megépítenénk a világ csodát, akkor tudnánk korszakot váltani, és akkor föl tudnánk számolni a barrikádokat. Itt már elkezdett az új reneszánsz városrész is kialakulni, sajnos 72% az esély annak, hogy ezek egymásnak ugranak. Na itt most nincsen jó megoldás. Hát ha veszítünk 400 biztonságot, az nem túlságosan jó, de most ezt tudtam megoldani, mert az, hogy 10-zel kevesebb bízzanak bennünk a frakciók, akkor még több barrikádot húznak, szóval az nem opció. Úgy tűnik, hogy a fűszerkereskedők visszajöttek, mint a bumeráng, mert rákattintottam, és akkor azt akarják, hogy mégiscsak jöjjenek vissza. Jó van, akkor gyertek, most így előről fog indulni, az egész herce-hurce, előről kell az erejüket gyűjteni. A Habsburgok tűnnek az esélyesnek most már nagyon arra, hogy az ő világ csodájukat lehet majd megépíteni. De mindez ugyebár csak lehetőség. Ennek megfelelően akkor kioldom a palazzit is, és azt viszont meg is tudom építeni. Ide létre lehet hozni egy ilyen külső elit negyedet, esztím, és akkor a biztonság, mert az most sérült a külső események következtében. Akkor egyelőre még csak új kereskedő útvonalakat oldani ki. És nagyon jó, úgy tűnik, hogy eggyel megnövekedett a lerakható barrikádok száma már, hogy nem 10 után, hanem 11 után vezítem el a játékot. Szóval a barrikádokat nem lehet csökkenteni, de legalább eggyel megnövekedett. Ami valószínűleg annak köszönhető, hogy a Man-szigeteki druidák jobban bíznak bennem, illetve a frakció ereje is megnőtt. Úgy tűnik, hogy ez egy igen hasznos képessége ennek a frakciónak. A világcsoda, az egyik az már kioldható, a Palazzo Ducale. Ez a nagy probléma, hogy viszont ennyi minden kell hozzá.
Az alaptermékekből is kell még majd építeni különböző termelőüzemeket, vagy kitermelőket, de ezekből a nagyobbakból meg aztán pláne. Különösen ami a vasat illeti, és különösen ide a mészkő és ember is kell hozzá. Egyébként most azt látom, hogy gyakorlatilag, hogyha mindenből még egyet lerakunk, ami feldolgozó üzem, akkor már megvan annyi helyünk, ami a raktárhoz kell. És még van majdnem 900, sőt több mint 900 ciklusunk. Tehát egyáltalán nem esélytelen, hogy ezek összejönnek. Jó, akkor menjünk így sorba. Tehát nézzük ezeket a feldolgozó üzemeket. Elsőként az ács. Palazzo Ducale. Egyszer. Ami nincsen, de majd lesz kő, homok, agyag, arany, vas és ember, illetve tégla, és ezek a legproblémásabbak, tehát ezek közül, ezek ugye mind ki fognak gyűlni előbb-utóbb, mert a termelés az folyamatos, illetve be is tudjuk őket rendelni, hogyha nagyon akarjuk. Az arany, a vas és a tégla a problémás, illetve az emberre pedig várni kell, hogy kigyűjjön, de az viszonylag gyorsan megy. Tehát arany, vas, tégla. Megjegyzem. Megpróbálom most ezt egy picit közelebb lerakni ide, mert akkor azért jobb lesz a termelés. A tégla az a brickwork-el lesz, ezt ide le lehet rakni. Úgy tűnik, hogy még egy téglásat építek, még egy ilyen brickwork-öt, és akkor megvagyunk. Minden kész a világ csodához, és lehet azt is építeni. Tessék, itt a világ csoda. Na, csak annyi, hogy szebben rakjuk le, hogy látványosabb legyen. Mondjuk így. Puff! 270 ciklus, és meg vagyunk. Akadémiánk az még nincsen, de majd most lesz. Kreativitás belonging mehet. És gyakorlatilag, hogyha úgy nézem, akkor most már az összes kereskedő útvonalat ki tudom oldani, illetve akár most már lehet ilyen trading posztokat is csinálni, hát csináljunk New Orleansbe. És innentől kezdve ez már részben malmozás, de azért ilyenkor is szeretem, hogyha mondjuk nem fogy ki a kaja, nem egy hátrányos dolog, illetve azt is, hogyha sikerül mondjuk még újabb épületeket kioldani, az sem árt. Ilyenkor, amikor már a világcsoda építése folyamatban van, akkor már nincsen ilyen korlát, hogy gyűjtögetni kell a nyersanyagokat. Egyébként ez most, azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal, de sokkal könnyebben ment a szükséges nyersanyagok összegyűjtése, mint a középkorban. Ez a Reforestation Workshop, ez pedig arra lesz jó, hogy újra fogja telepíteni azokat a fákat, amiket kivágtam. Most viszont már nem ezzel foglalkozunk, hanem megcsodáljuk teljes pompájában ezt az épületet, íme, a világ csoda. Ez pedig a Palazzo Ducale, ami elvileg mindent is fölbúsztolna. Az más kérdés, hogy azért nem búsztolja már fel annyira, mert már annyi ember van a városban. A csodaépítéssel korszakot lépünk, mert eddig ez így volt, de lehet, hogy most az van, hogy mivel annyira megerősödött az egyik frakció, ezért ezt nem
lehetett kivitelezni. Az Steam most már annyira jó, hogy 15%-kal többet hajlandóak fizetni adóba. És most lassítom le a játékot a hátra levő kevesebb, mint 10 ciklusra. És nincsen más dolgunk, mint gyönyörködni a városba, különösen ebben az új város részbe. Ekkorára sikerült fölfejleszteni a várost. Mehetünk a következő korszakba, és kaptunk még egy barikádot, csak úgy szeretetből. Véget ért a kereskedelmi és a vallási ambíciók, szerintem egyértelműen a biztonság, illetve az egészség boostolása, még hogyha ez ekkora népességnél már igencsak picikének is számít, ugyanis a vallási karakterrel eddig nem nagyon tudtunk mit kezdeni, de szerintem majd ennek utána fogok nézni, és akkor a következő alkalommal már ezt is be fogjuk tudni izzítani. Oké. Hát nem nagyon sokat sikerült nyerni. Nem azt mondom, hogy a legsikeresebb volt ez a történet, de nézzük meg akkor, hogy ezzel mit fogunk tudni kezdeni. 50 darab memóriapontunk van. Ez azt jelenti, hogy az összes barikádot újra tudjuk nyitni, mind a 8-at. Ebből indítunk. Ezzel 16-ot felhasználtunk, ami azt jelenti, hogy 0 barikádról indulunk, hála Istennek a következő korszakban, és ezt egyébként mindenkinek javasolnám is, hogy az összes barikádot nyissátok újra, különösen nehezebb fokozaton, és akkor nézzük, mi az, amit érdemes megmenteni. Ugye ez attól függ, hogy mely frakciókat szeretnénk majd erősíteni, illetve itt vannak ezek a negatív effektek. Az 50 darab memóriapont azért elég sok mindenre elegendő, tehát könnyen lehet, hogy nem is nagyon kell választani. Mondjuk a katedrális az mindenképpen maradjon meg, a királyi rezidencia, és a többit meg majd helyre tudjuk állítani. Ezeket az is lehet, hogy majd el fogjuk tudni adni másoknak. Most viszonylag egyébként több mindent lehet helyreállítani. Szükségem van még bankra, és hát azért nagyon sok mindent azért nem tudtunk helyreállítani. Talán a tudományos központ az még mehetne. Azok az épületek, amelyeket eladtam, azok automatikusan helyreállítódnak, tehát azok már ott be vannak lokkolva, például ilyen a templom is, illetve vannak olyan épületek, amelyeket helyre sem kell állítani. Mi az, ami még jó lehet? Barikádokat újra nyitottam. A világcsodát nem érinti az amortizálódás veszélye, és gyakorlatilag akkor így nézünk ki. Szerintem minden megvan, nagyjából még mondjuk lehet, hogy helyett a Miles Christie helyett még lehet mondjuk egy más dolgot választani, mondjuk ezt a Residencia Politicust. Oké, akkor ezzel meg vagyunk, és ki lehet választani akkor az irányt a következő korszakra, amely már a felvilágosodáskora lesz. Hogyha már ezt a Craftsman vonalat vittük végig, akkor legyen továbbra is ez. Tehát akkor maradjunk most ennél, ezt bepipáljuk, és akkor így be is megyünk az új korszakba, mely a felvilágosodáskora. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. Ez volt a Memoriapolis harmadik része, a folytatás 1 hónapon belül várható, amikor már a felvilágosodás korában fogjuk megmérettetni magunkat. A YouTube-ra
Mindenkinek körülbelül egy 1 órás játékot teszek fel az íze kedvéért, akik pedig Patreonosok, azok a teljes 2 óra 40 perces vágatlan gameplayhez hozzáférhetnek. A Patreon a tervek szerint szeptember 15-től kezdve fog indulni, tehát nagyjából innentől számítva még egy hét. Legyen mindenkinek szép napja, jó játékot, és hogyha van egy leárazás, akkor szerintem szerezzétek be a Memoria Police, mert tényleg izgalmas, érdekes, gondolkodtató, és ha valami, akkor ez az, ami igazán autentikus városépítő. Sziasztok!